Karnyújtásnyira egy másik világtól, néhány száz méterre a Kárpátaljától, a keleti határszélen találtuk meg Milotát, Szatmár egyik legrangosabb faluját. A község cigány közösségéhez és az azt összekovácsoló folklór együtteshez látogatunk. A virágcsalád és barátaik őseik nyelvét már nem beszélik, de énekeiket, táncaikat annál hűségesebben őrzik. S teszik ezt társai és más falubeliek megbecsülésétől övezve. Vájogatéssel kezdték a szüleim, a nagyapáim, nagymamám, úgy az apámék, és mi is ugyanabban belenevelődtünk. Mi is vájogat vetettünk. Én is az iskolából is hazajöttem, ki kellett mennem, Tisza-Csécsén vetettük a vájogat. Itt Milotán ez a legnagyobb család, és mi kerültünk legesőbb a faluba, és úgy építkezett hozzá a többi társaság, a lentiek, tehát ezek már benn vagynak, megyünk mi is oda, ő hozzájuk. Így került ebbe a faluba. Mi 62-ben kerültünk ide fel, erre a kis utcára. És mi itt a család itt is helyezkedett el. A testvérek is hogy úgy vettünk telkeket, hogy közel egymáshoz. Egész másabb körülmény közt, mint ott lent, ahol laktunk. Itt másabb a körülmény. És itt már, hogy felkerültünk a faluba, mindenki tudta, hogy hát egy közös valamit itt másképp kell élni. És be kellett illeszkedni a társaság közé. Rengeteget dolgoztunk. Gyerekkorom óta, 13-12 éves koromban már cséplőgépnél voltam, mint polyvás. TS-be dolgoztunk, szüleim is. Én is ott dolgoztam. Hát de így aztán mindig jobb évek voltak ránk. 8-an vagyunk testvérek. Ugye a kapcsolat is a magyarsággal nagyon jó, ha vagyunk. De mégis, még érezzük azt, hogy van egy kis... vagyunk, még mindig. Tehát lejjebb tartunk. Igen. Lejjebb tartunk. Még érezzük azt. Pedig... Meg aztán magyarok is ériztetik azt azért még, hogy hát ugye hiába mi nekünk aranyos legyen a házunk, akármilyen tisztán legyünk, mégiscsak cigányoz. Például Milotán is vannak olyanok, akik nagyon szegények. És az, ha nem úgy öltözik, nem úgy tisztálkodik, vagy mit tudom én, akkor már arra a másikra is azt mondják, hogy hát emellé nem megyek, mert lehet. Hiába az én felmegyek a faluba, az én öltözetem más, mint azért a másé, azért a szegényé. Nem azt mondják, hanem az, hogy hát én emellé nem állok, mert hát ez is cigány. Vagy büdös. Vagy büdös, igen. Szita? Nagyon megnézik, ki hogy öltözik, hogy élnek, milyen életszilitelt használnak, de viszont
Mi azt, hogy cigányok vagyunk, nem szégyeljük. Ebben ültünk fel, letagadni nem tagadhassuk, de viszont, hogyha valaki akármit nem jól csinál, én csak mindig arra térek ki, mindegyiket egy kalap alá veszik, az is cigány akárhogy viselkedik, akármilyen jó körülmények közt neveli fel azt a gyermekét, akár a gyárasi iskolába vagy óvodába, akkor is csak azt mondják, hogy az is cigány gyerek. Én gyerekkoromban is lányokat összeállítottam, mert láttam ilyen táncokat, és én annyira feldobott engem, hogy én a lányokat tanítottam táncolni. Ugyanúgy cigányul is, meg csárdást is. Pedig én nem tudok cigányul táncolni, csak szeretném. És én ezt gondoltam, hogy gyerekkoromban álmodoztam erről, hogy én majd valamikor busszal fogunk menni, és fogunk táncolni. De ez be is jött. Hagyományos volt nálunk, hogyha egy mulatság volt, összejött a virágcsalád, aztán mulattunk, táncoltunk, daloltunk. Így kezdődött el. Hát ebben az Erdély Tibor bácsi is besegített nekünk. Népdalokat szedett fel, azt úgy talált ránk is. Hagyományos dalokat. Aztán így elmondta, hogy hát nagyon jó táncolunk, botolunk is, hogy alakítsuk egy együttest. Hát mi mindent megmutattunk, amit tudtunk, mert nagyon örültünk ennek, hogy mi ide jutottunk, hogy tudunk táncolni, és elfogadta mi táncolunkat. Az anyámnak a dallását az azért nagyon-nagyon oda volt, mert a régi nótákat nem, amit most kezdenek, hogy egymástól ellopják, hanem a régi, hagyományos nótákat, és mi is azt szereztük meg az anyukámtól is, meg apámtól is, és az a táncok is a régi. Tatabányáról is elengedtek, úgyhogy eljövünk, az utazást is vállaljuk, és utána másnap megint el kellett menni Pestre, vagy akárhol, de ez egy hosszú út volt nekünk, fárasztó, de mégis csináltuk, a semmiért. Ezt mondom is, hogy a semmiért, csak azért, hogy szerepelhessünk. Mi támogatást nem kaptunk úgy, annyit, hogy a ruhát megvették nekünk, de mi inkább ráköltöttünk. De akkor is megértem, mert oda adásra csináltuk ezt, hogy mi szeretjük azt, hogy valahol meglátnak bennünket, hogy táncolunk. És ez egy élmény volt számunkra. Minden nehéz körülmények mögött is, amivel mi utaztunk, de azért mégis csináltuk ennyi ideig. Még azt mondják, el kell menni. De mi notárok ki kell menni. Ékenyen kimegyek belőle.
tudtam, hogy ez ó, pedig az